Jó, mindenki fogja meg! Vele csak 20. Hallod? Na de trágál szavakat nem mondjatok. Jó lesz az a berezolvészok, nem? Én vodkát iszom, de csak 25. Mi? Mind. Volt töltsük valakinek? Vizet utána. Ezt is fel! Minden Utána megeszünk. bort a fiú. Te is legyél benne. Én is legyek benne. Hát az miért? És neked muszáj? Jó megmondok, hogy nem visz többet. Jó megmondod. Hát hogy mondjam? az ebben jár! Még az Két különböző egy? Hát olyan nincs, amit hát meg a hull a kamera, bazd. Mi? Pálinkát. Mit iszol? Bort vagy pálinkát? Fogd meg akkor az egyik feles. Másikat. Fogd meg te. Kosáros. Na jó. Adod a rúcsét, hadd vagy. Na, sokszor átvedem. Meg vagytok örökítve mind. Mit műveltek? Naroni, most fogod a kosát. Több tojás. Sok pénzet van, hány tojás, annyi fél. Én azért mondom, hogy Roni hozzá. Az egész kosárra el tudnék Na, tűr tovább. Hát én lerakok, nálunk azt tettem. kicsit. Ja, elég, nem. Itt támadt lebbütni. Igen, hozom, hát meg hogy figyelem a helyzetedet. Nem vagy kopasz faszom. Az a hosszú várja. Én mit van? Ugye? Ma nézzek, a büntetéskor irigyel. Ez a Zoltán mondta tojásot, tészkor nem. Ahányszor elszarom a verset, annyit fele. Megtanulom, javulos nem viszok. Csávó, bújja, anyád, ne láss. Hogy nem? Attila. Magától. Ne piszti már! Ne hülyeskedjetek már! Hát ne fél a tojászat egy brigádban. Érzem, hogy van. Nem, de hogy ez mondtam, hogy aztán összetett neki fél kosát tojás. Várjál még este. Lesz valami Ahogy este? verset. Lesz valami? Ki Nem lesz diszkó. Nem lesz valami diszkó? Tavalyi módszerek. Meghalt vénasz. Azt mondják, hogy nem hozzák. Hallom. Fenn van, még az a legidősebb, mikor Padaus volt jó kopasz. 2003-as. Viktor, te voltál kopasz. Hol van fel? a párom Ketten van, jöttem el fel az volt. Falázoltál. Közösségi oldal. Na, Igen. Köszönöm szépen, Ferenc. Na, egészség. Gondolom, még csatlakozhatok. Nagyon nehéz. Darab Ferenc. Ahogy. Telefon, Dice, úgy